Nem mondom, mögöttem így megálltak egy. Nem láttak annyira? Ja. Kajak megálltak? Hát én patlottam, hogy legalább elérjek, hogy nem tudom menni. Lépd meg! Ráléphettél volna még egyet. Állítsd be! A turbod az pont nem fütyül szerintem. Mi? Turbod az pont nem úgy fütyül, ahogy kéne. Igen, az a csicsik. Meg valami le van szakadva szerintem. Kettő 30. Ki erre gondol is, hogy jön a füst. Szúnyogírtás, Gecó. Szobában meg nyitva az ablak. Igen? Jó van, fiam. Hülye egyes.